Szevasztok srácok, zoomolkodózok mindenkit, ez itt a Spoiler Express, egyenesen az amerikai szerverről, és ahogy látjátok, itt van még a három pakkom, amit nem bontottam ki, ugye, amit a puzzle levért kaptunk. És a heti brawl pedig, ó, megint Dr. Boomos, a Scientific Receipt. Aha, tehát valami új decket fogunk kapni, valószínű a beépített deck receptek közül tudunk válogatni majd. Shaman questem volt, ugye? Volt egy csomóféle questem, de hogy igazából Warrior, Shaman. Két sámánosom, úgyhogy csináljuk meg a sámánt, és akkor egyel többet tudunk bontani pakkokból, mit szóltak hozzá. Legyen sámán. Úgyse szoktunk sámánnal brólozni. Remélem a csodálatos friss sámánt fogjuk megkapni. No. You asked for it. For Doomhammer. Hát ez egy elementál sámán, ezt akkor tudjuk. Valami jobb kezdés kell. Mert hogyha ez valami spell damage-es tempó, mincs, akkor meg fog enni minket így reggelire, de ez a kezdés szerintem elég jó. Wow. Kaptunk Stormbringert. Akkor van egy jó hetedik körünk. Ha csak hatodik körben nem flamestrike-ozik a kedves barátunk. Aha, tehát a tempo mage. Hát... azt hiszem, hogy erre nem állunk készen teljes mértékben, mondjuk ez jó. Jó, ha van nála egy Frost Nova bolt, akkor tök mindegy, Nova az is lepingelni nem fogja. Nem Frostboltra elég szar, igen. Így pont ez kifér, és akkor így ennyi. Egyébként meggyőződésem volt, hogy ez 3-at idéz, és nem 2-t, csak nem olvastam el. Let me show you the arcane. Ez mondjuk jó. Flame tankot nem rakom ki, úgyis csak meghalni szegény. Wow. Itt most, oké, mit tud csinálni? Hát jó, tud éppen dolgokat, de... Wow. Ez mondjuk pont szar. Kettő tűt, semmit nem csinál. Ugye az overload miatt ez nem tud kimenni sajnos, úgyhogy ezt kell kipattintani, meg lehet, hogy ezt. Na majd meglátjuk. Starlight. Wow. Hát akkor azt hiszem a győzelmi esélyeink egy kicsit elszálltak. Még ha olcsó spellt kapnék, akkor se tudnék amúgy nyerni. Ugye ez kettőt ad... Hát nem tudom. Így ez egyébként a Thunderhead-del elég jó leszedés lesz, de... De igazából nem tudom, hogy jövünk vissza.
most Fireball Face, és akkor így hello. Az nem baj. Jó, mert így most akkor Thunderhead. Na hát a végén még megtörténnek a visszatérése. Mondjuk elfogyott a tempó mage. Ha jön az a lunet és újra tud tölteni, akkor nyilván neki az elég jó, de amúgy... Jó. Megoldjuk. Azt is. Valahogy. Talán. Még a Bloodlust az nem a világ legjobbja. Bloodlust-tal még sehogy nincs letálunk mi. Az elég rossz. Rámegyünk a Bloodlust-ra? Így meg kell próbálni, azt hiszem. Ez kevés, mi? Egy... A híres egy offok. És ugye Fireballra, Frostboltra, nagyon sok mindenre halunk. Jó, nyilván lehetett volna trédelni, de szerintem kb. Ez az egyetlen esélyem, hogyha ő nem húzza fel. Kettőnél kevesebb damage kell, hogy nála legyen, és akkor nyerünk. Mert ugye Hero Power meg ilyenek. Mennyi az esély 12 labból? Főleg, hogy használt Frostboltot. Na hát, ez csodálatos volt. Na hát, gyors pak, gyors 100 arany, úgyhogy 5-öt fogunk most nyitni, srácok. Szerintem a legújabb kiegészítőbe veszek akkor még egyet. Hasonlót is így gondolja. Na. Bestie of Red, hát, nagyon hasznos lap. 400 dust. Na jó, nem. Csak 100. Úgy tűnik, hogy azért epikek legalább jönnek ma. Omega Agent. Izgalmas. Ugye azóta sem nagyon láttuk a metában ezt a lapot. Dupla rare. Jó. Golden rare. Akkor tényleg egy csomó dustunk lesz most. Na, lesz legendás, srácok. Na. Na. Nem. De legalább dupla. Na és az utolsó. Tegyétek a kezeket a monitorokra, meg a kijelzőkre, meg a mindenhova. Legendásnak kell lennie. Hát kék színű legendás kaptunk. Szomorúság. Na jó van, srácok, örülök, hogy itt voltatok, és játszottak ezzel a heti brawl-lal, mert hogy a tudományos receptek itt vannak, és a puzzle-levet is csináljátok meg, én a felénél tartok jelenleg, mármint hogy nem ezen az accounton, hanem az európain, de igazából tök mindegy, abból majd lesz valószínűleg videó, és szeretném is kérni, hogy olyan epizódokat, vagy olyan feladványokat osszatok meg, majd velem a hozzászólások között, amik így nem sikerültek, vagy nehezek voltak, vagy ilyesmi, és akkor ezeket mondjuk átbeszéljük, és be tudom tenni a videóba, ami majd erről az egész Puzzle Labről szólni fog. Örülök, hogy itt voltatok. Sziasztok!